A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Szép estét kívánok, köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit, folytatjuk beszélgetés sorozatunkat, hiszen tudjuk, hogy Székesfehérvár a művészetek városa is, és ez nagyon fontos számunkra, hogy megismertessünk önöket, megismertessük olyan alkotó emberekkel, művészekkel, akik sokat tesznek azért, hogy ez a jelző szerkezet továbbra is álljon. Vendégem Fővenyi Máté, gitártanár és gitáros, New Series és Freddy zenekarában is játszol, és sok mindenhol máshol is tanítasz, erről majd fogunk beszélgetni. De hát először is, mivel egy zenészről van szó, kezdjük a muzikalitással. Sokan úgy vélik, hogy ez egy született tulajdonság. Nálad hogy volt gyermekként? Hát először is én is üdvözlök mindenkit, meg köszönöm a meghívást, hogy itt lehetek. Hát a muzikalitás az sok esetben talán itt a tehetség, talán a pedagógus vonalról tudok erre kicsit objektívebben válaszolni, mert hogy tehetség továbbképzéseken, vagy ez a témakör van, nyilván nekünk zenetanárként a szakmánkba vág, és itt a tehetség fogalma talán az, ami a muzikalitással egybe köthető, amikor valakit zenész pályán, vagy zenei tanulmányokban a kezdetekkor megfigyelünk. Én gyerekként ezt talán úgy éltem meg, hogy az tehát csináltam, ami jól esik, és ami felszabadító érzés. Mert ugye ez valamilyen szempontból egy négy fal közötti tevékenység, tehát nem rögtön egyenes a visszajelzés, hogy jó-e, avagy sem. Pláne a kezdeti időszakban, amikor inkább a család zárt ajtók mögött szereti, ha gyakorolja ezt esetleg a delikvens. De az elején mindenképpen egy felszabadító érzést kell keresni, akár a tanítványba vagy növendékbe, akinél ez elindul. Én magam is ezt így éltem meg. Általános iskolásként volt már jövőképed? Illetve kérdezem úgy inkább, hogy zenei jövőképed volt? Valamelyes? Kifejezetten nem, de szerintem ez abból fakad, hogy én az általános iskolát még Sárszent Miklóson kezdtem el, ez Sárbogárdhoz kötődik, utána Sárbogárdon egy gimnáziumba jártam, Kisgiminek hívják ilyen városon belül, de talán máshol is van, ez az ötödik, általános iskola 5-től 8-ig tartó évfolyamot öleli át, és én 8-ban döntöttem úgy. Igazából addigra alakult ki bennem egy olyasmi kép az akkori gitártanárom ajánlására, hogy ezt lehet tanulni még középiskolai keretek között is a zenét, már hogy nem csak ilyen alapfokú szinten, mert akkor az iskola után én bementem a gitárórára, és utána hazamentem, készültem a másnap ugyanolyan gimnáziumi órákra, mint vagy általános iskolai órákra, most attól függ, melyik időszakot nézzük. Tehát ilyen szempontból a jövőképet még azt határoztam meg, hogy nem volt információm arról, hogy egyáltalán ezt hogyan lehet tanulni, vagy mi vezet azzá, hogy valaki valójában ezzel hivatásként foglalkozik. Tehát ennek tükrében Bodajk egy új évet hozott a zenetanulásodba is. Az nagyon tudatos választás volt? Azután volt tudatos választásom, és itt ki kell, hogy emeljem az akkori tanáromnak a hozzáállását, aki jelenleg nagy örömömre már kollégaként is találkozhatok vele, vagy számíthatunk egymásra, remélem, hogy kölcsönös a viszony, Horváth Dávid, aki szintén székesfehérvári. És ő neki volt egy mondata, ami nagyon örökké emlékezni fogok rá, hogy képzeljem el, hogy milyen, hogyha bemegyek egy matek órára, és utána pedig bemegyek egy gitárórára, vagy egy zenekari gyakorlatra. És én az akkori fejem ezt el tudtam képzelni, mert egy gimnáziumban kezdtem el hát akkor érettségig számított tanulmányokat, tehát úgy volt a terv, hogy 5-ből oda jelentkezek, és akkor 12-é után eljövök, és majd valami egyetemre megyek tovább. És az akkori fejemnek ez egy nagyon csapásként ért, és szerintem otthon a szüleim is érezték, hogy itt valami bekattant a gyermeknél, és nincs mit tenni.
Úgyhogy akkor elmentünk felvételére, meglátogattuk az iskolát, akkor indult az iskola. Ugye Vörös Tamás alapította Gersényi Krausz Szilviával, és igazából az ő hatásukra, meg az ottani légkör, meg az ottani akkori tanári kar, ott nem volt kérdés, hogy ezt választani. Nekem abszolút. Tehát én ezt már, valószínűleg már mikor a kocsiba ültem, már akkor eldöntöttem, hogy... Egy dologról nem beszéltünk, a hangszerválasztásról. Igen, eredetileg én dobost szerettem volna lenni. Tehát valamiért a dob hangszer, mint valószínűleg nagyon sok gyerek az akkori szobájában a játékeszközök dobozait felforgatva, és az otthoni konyhai fakanálkészletet tördelve próbálkozik valami ritmus szerűen bekapcsolódni az aktuális kedvenc kazettákba, vagy hát akkor nálam a kazetta volt az aktuális hanghordozó médium leginkább, és hát végül nem volt hely, ha jól emlékszem, talán létszám hiány miatt, és végül a gitár lett a választás. Itt édesanyámnak a kedves szavai jutnak eszembe, aki mindig azt mondta, hogy az a hölgyek társaságában egy tábor tűznél, elkezdek gitározni, az mindig nyerő lesz, úgyhogy maradjak a gitárnál, úgyhogy ez volt a... Ki volt az, aki Bodajkon, akitől nagyon sokat tanultál? Volt egyáltalán példaképed? Ez szerintem folyamatosan alakul. Ha így visszaemlékezem, az akkori tanáraim egyértelmű példaképek. Ez valószínűleg minden olyan tehetség palánta, aki, vagy legalábbis magamat is abba sorolom, aki bekerül egy olyan légkörbe, ahol húzóerőnek számít az, amiben eleve oda megy az ember, és amiben kicsit kezdi különlegesebbnek érezni magát. És itt nem feltétlenül az egoizmus felhízlalása van a célkeresztben, de valahol egy gyereknek, és szerintem itt a tinédzser korban az, hogy valamiben be tud kapcsolódni egy olyan közösségbe, vagy egy olyan szemléletmódba, amiben kicsit egyéni értékeket is vallhat, azt szerintem óriási felemelő érzés. Pláne, hogy másokkal együtt csinálva. A kiteljesedésedben segített, hogy gyorsan kiderült, viszonylag gyorsan, hogy tehetséged is van hozzá? Mert ez korán sem mindegy. A tehetség és a szorgalom kézenfogva jár, azt mondják, de azért a zenében a tehetség elsődleges, mondom én. Azt szoktuk mondani, hogy a tehetség ez ilyen 10-20%, tehát benne van nagy részt a szorgalom inkább. És ez egy fura helyzetet tud generálni, és egy folyamatos önreflexiót kell, hogy kiváltson az adott tanulóból. Én belőlem személy szerint talán inkább azt váltotta ki, hogy nagyon érdekelt minden. Hirtelen az, hogy zongorázni is lehetett. Nekem az nagyon újszerű volt, hogy addig gitárórákra jártam, és hogy a gitár volt a fő centrumban, és hirtelen a zongora is bekapcsolódhatott, tehát egy teljesen új hangszer, amin újra lehet tanulni, de nekem nulláról kellett tanulni, előtte nem ültem zongoránál, és azt is nagyon élveztem. Tehát nagyon sok olyan indikátor volt, ami bekapcsolódott abba, hogy új szituációkban volt némi sikerélményem, és ez generálta, hogy még többet tanuljak, vagy még többet gyakoroljak, tehát nem csak azért mentem le gyakorolni, mert hogy félek, hogy egyest kapok, hanem tényleg nagyon passzolt az én belső zenei világomhoz, hogy na, a zongorán is nézzük, hogy ez hogy működik. A gitáron már megvolt, és zenekari gyakorlat, az, hogy utána a bizonyos dologban meg helyt kell állni, és más nézőpontot is adott esetben bemutatni, tehát egy feldolgozást, amikor meghallgatunk, hogy ugye azt leveszük a saját hangszerükön. De hát ugye más a hangszín, kicsit más a gitár, de kicsit más a zenekar összetétele. Tehát rengeteg olyan paraméter van, ami én, nekem az akkori fejemnek is izgalmas volt, valószínűleg ezért maradtam meg a zenekaraimba, és kicsit ilyen hangszerelői státuszba, vagy legalábbis sok esetben úgy alakul, hogy van beleszólásom, és adott esetben nálam alakul ki az, hogy most lefektettem, hogy mennyi legyen az intro, vagy milyen szempontból építkezzen egy dal. Ez nyilván segíti később az együttműködést, mert mondjuk kevesebbet kell próbálni, de ez már csak egy technikai vagy egy gyakorlati része. Tehát felépítetted magad középiskolásként úgy, hogy egy pillanatig sem lehetett kétséges, hogy ez a jövőd, a felnőtt jövőd is, ez a pályád.
Viszont miként döntöttél a Vienna Konzervatórium mellett, hiszen már akkor gondoltad, hogy pedagógusként is elképzeled a jövődet? Tehát ez volt az alap? Vagy csak ez párhuzamosan zajlott? Beleillett az elképzeléseimbe. Ezt abból tudom, hogy én akkoriban kellett, hogy illetve nem kellett, egy kedves megkeresés volt, mert matematikából jó voltam, és volt olyan osztálytársam, aki megkért, hogy a matekból segítsek neki. És én akkor vettem észre, hogy így örömmel segítek, vagy valahogy van egy ilyen belső jó leső érzés az embernek, hogy na most kicsit segíthetett másnak. Ha csak a kettes ér is, de akkor is valamilyen szempontból tovább lendíteni a valamilyen célja érdekében. És ezért is szerintem nekem kézenfekvő volt az, hogy amikor valakivel leülök, és van kérdése, akkor nekem abban jó esik, hogyha kompetenciám van, és tudom terelgetni. Ez fontos. Viszont aztán mégis hazajöttél. Ugye ebben, ahogy már elmondtad és leírtad, nagy szerepe volt, ezúton is köszönjük Vörös Tamásnak, hogy hazajöttél a Kodóra. A Kodó is új volt, és azt gondolom, hogy az akkori viszonyok között egy merész vállalás egyik oldalról, másik oldalról pedig nem annyira, hiszen a Vienna és a Zeneakadémia mellett nincs más ma sem. Igen. Viccesen erre a Pozsár Máté elmélettanárom mondta azt, hogy na, én leszek az, aki elmondhatja, hogy mindenhova járt. De egyébként hozzátartozik még az, hogy a váltásnál Mics Gergőnek óriási köszönet, hogy úgy tudtuk ezt a váltást megcsinálni, hogy a Vienna Konzervatórium egy osztrák rendszerű, egy bécsi intézmény, ezért máshogy épül fel a tantárgyháló, viszont át tudtak venni óriási egyeztetések közepette, mennyiben ilyenkor az indexeket kell összenézni, és így át tudtak venni egy olyan évbe, ahol bizonyos tárgyak nekem elfogadottak lettek, amiket ott már tanultam, csak más névvel szerepelnek. És ugye nyilván ez a bürokrata része a dolognak. De ugyanakkor a váltásban ez is nagy szerepet játszott, hogy éreztem, hogy jó helyre jövök, és örömmel is vártak. Megtisztelő volt, mert itt is az itteni tanárikkal is rengeteget tudott segíteni. Önmagában a jelenlétükkel, a szakmaiságukkal, gitártanár akkor még a Círják Csaba még itt volt, néhány órát még tudtam tőle venni, és utána a Gyárfás István és Birtamiki a főzászlóvívő. A tanításról már esett szó, viszont a műfaj választásodról még nem. Bár, mivel 1000 éves barátság köt Vörös Jankához, meg Vörös Tomi Mics Gergő, tehát elvileg a jazz adta magát, nyilvánvaló, hogy melyik ága az, ez egy dolog nyilván. Tehát akkor beszéljünk a műfajról. Hát ezt szerintem kicsit már kötelességemnek is érzem olyan szempontból továbbvinni, hogy én is azt láttam tinédzserként, hogy a jazz műfajában alkotni, vagy jelen lenni, vagy legalább érteni, tudni, érezni, az egy fontos hivatása lehet egy zenésznek. Most ezt nem is a műfajok összehasonlítása miatt mondom, vagy hogy hol helyezkedne el a jazz műfaja más műfajokhoz képest, mert nem is szabad ilyenbe belebocsájtkozni. Viszont ha valaki érzésben, és én ebben abszolút így érzek, a jazzhez való nyitottság, a hozzáállás, én ezzel nagyon tudok azonosulni. A jazznek a kialakulása, meg eleve a viszontagságos történelmi háttere, az is egy nagyon érdekes, és szerintem, aki emberi lényként ezt egyszer így végigolvassa, vagy végiggondolja, vagy egyszer így végigmegy ezeken a folyamatokon, akkor nagyon sok mindent fog az emberiség, tehát az emberiségnek ez egy nagyon fontos pontja, szerintem. Amit elmondtál most, az abban számomra ismételten kiderült, hogy nagyon jó, hogy tanítod is ezt. Mert hogy nem csak a színpadon találkozhatnak veled, hanem a katedra mögött is, és ez soha nem volt nagyobb szükség ezekre a gondolatokra, hogy ezt átültesd a fiatalokba is, és szokják meg, és tudják meg, hogy milyen mélységei vannak a zenének, és milyen mélységei lehetnek. Tehát a jazzről beszéltünk,
A New Series egy számtalan zenekarban játszottál, és játszol erről majd később, de az alapvetés az, hogy a Jankával elkezdtél játszani, az fontos. Egyébként tettél különbséget, hogy melyik fontosabb számodra, a tanítás vagy a zenekari fellépések? Nem volt még ilyen szituáció, csak hogy ez nagyon egyértelmű. Párhuzamosan tud működni. Ehhez persze az is hozzátartozik, hogy itthon van egy éppen akkora zenei ipar, vagy zenei piac, ahol nem kell egy hétre eltűnni és minden nap koncertezni. Ez szerintem egy sajátossága a magyarországi zenei helyzetnek. Lehet, hogy vannak olyan műfajok, olyan irányok, ahol hirtelen gépszíjjel kapná az ember. Én nem voltam még ilyen döntési helyzetben. És talán lehet, hogy ez egyelőre jó is így. Hol tart most a jazz? Mondjuk itt Fehérváron. Fehérvár a jazz városa. Nem sorolom fel a régi nagy elődöket, hiszen itt vagytok ti a jelenben és a jövőben is. És azért, ha megnézzük, bár most a koronavírus járvány ezen nagyon nem segített, de az idén végre ismét lesz jazz fesztivál. Itt volt nálam Vörös Tomi és Mics Gergő, úgyhogy ezt örömmel konstatáltuk. De hol tartunk ma? Pont vettem egy nagy levegőt, mert ilyen szempontból kicsit hát nem a rózsás helyzetet látjuk szerintem zenészként, ami ugyanakkor nem jelenti azt, hogy nincs kultúra, vagy nincs kultúrája a jazznek, mert nagyon is van, főleg így, hogy van két olyan agilis zenei vezető, aki ezt menedzseli és kézben tartja, és elképesztő energiákat fordít arra, hogy ez megvalósuljon. És ilyen szempontból zenészként kicsit nyugodtak lehetünk, holott lehet, hogy régen ez még ennyire sem volt kérdés, és csak talán a borulátásunkat elveszi az, hogy ma annyira online van minden, és Magyarországon meg szerintem speciális az egy fővárosú zenei központosulás, hogy ilyen szempontból szerintem más megyeszékhelynek is nehéz dolga van. A jazznek sokkal nehezebb olyan platformot adni, hogy akár klub szinten, vagy akár legyen egy rendezvényhely, ami kifejezetten jazz központú, vagy jazz blues műfajt támogat, mert valljuk be, még szerintem megyeszékhelyeken egyáltalán, ha van egy kis zenei klub, ami nem feltétlenül csak jazzre szorítkozik, még neki is rengeteg kihívással kell szembenézve, főleg az említett Covid időszak tekintetében. Úgyhogy most szerintem még mindig kilábalásban vagyunk, én ezt látom, és egyelőre én inkább egy ilyen megfelelő távolságtartással nézem azt, hogy nagyon jó, hogy egyáltalán Fehérváron meg így is ennyi minden megvalósul. Megérkeztünk Freddyhez, nem felejtem el, hiszen nagyon-nagyon fontos, nyilván a Vörös Janka zenekara, először a The Series, aztán a New Series, aztán a különböző fellépések is nagyon fontosak, de nyilván ez is fontos számodra. Hát ő beroppant a köztudatba, mint tudjuk. Hála Istennek teszem hozzá, és azt hiszem, hogy az igényezőnére ráfért már egy új hang, egy új stílus, egy új külsőségektől nem mentes, de nem csak az arra építő csapat. Milyen ez a csapat? Én nagyon élvezem, egyrészt sok olyan muzsikus társammal találkoztam, vagyunk együtt, akikkel régóta zenélünk, akár más formációkban, de mondjuk a billentyűsünk Binder Norbival itt találkoztam, és óriási Békés Csabáról, tehát az ország másik feléről is összehozott minket. És a műfajt illetően én nekem ez mindig kedves marad a szívemhez, mert viszonyulva a kezdetekhez, a tinédzserkori rockos beütés volt, ami engem igazán elsőként vonzott. A jazzel inkább később ismerkedtem meg, ahhoz szükség volt azért a bodajki légkörre, meg az ott tanító tanáraimra, Mohai Tamásnak külön köszönet, és azóta is a jazznek, meg a zenének az alapjait igazából tőle nagyon jól meg tudtam tanulni. És visszatérve igen a Freddy műfajához, szóval ez a rock-pop, igazából így sorolnám be, vagy talán Amerikában ez még ez a műfaj. Itthon nem tudom már, hogy néha még a blues-t is hozzámondjuk, ami már itthon egy kicsit ilyen óvatos, mert PR-ban nem annyira értik a blues-ot. Különösen rádiókban nem szeretik, mert itthon nem,
nincs nagyon népszerűség ennek a szónak, és ez inkább nem használják. Közben ettől függetlenül rengeteg bluesos dal szól a rádióba. Ez egyébként egy ilyen, szerintem még hiányossága talán a magyar könnyűzenei szóhasználatnak, de ez majd biztos alakul még. No, és akkor a többi zenekar, hiszen itt belástam magam kicsit Chameleon Jazz Band, aztán itt volt a Samaria Jazz Festival nemrégiben, ott is játszottatok, és emellett pedig nagyon sok helyen tanítasz még pluszban. Ez hogy fér bele az idődbe, hiszen nézek, itt a Bársony István taniskolában is hirdetik, hogy erre a tanévre nyilvánvaló, hogy zeneiskola hangszeres képzés szerdánként, aztán ott van Gárdony neked. Igen, ezek már nincsenek. Már nincsenek? Ezek már nincsenek. De volt, amikor, igen. Nagyjából úgy nézett ki, hogy a főállás mellett egy-egy nap ez nekem belefért, és ilyen szempontból jó is volt megismerkedni ezekkel a helyszínekkel. Meg azt látni, hogy a zene iránti érdeklődés az mindig nagy. Szerintem gitártanárt majd idén szeptemberben is megint sokat fognak keresni, mert általában minden évben ez történik, hogy augusztusban csörög a telefon, hogy még egy fél állást valahol, vagy valahol teljes állással kérik. Tehát nyilván ilyen értelemben kerek a világ, nem titok, amikor meginvitáltalak ide Kis Diana Magdolnával, ami nagyszerű Vörösmarty Színházas színésznőnk, a te lelked jobbik fele, a párod, úgyhogy ilyen értelemben bizonyosan kerek, de mennyit vett ki a koronavírus járványa a pedagógusokból? Hiszen én azt gondolom, hogy a zenetanítás az, amihez mindig a személyes jelenlét a legfontosabb. Nehéz volt, de én ezt osztályfőnökként tapasztaltam, mert akkor volt egy ilyen megtisztelő feladatom, a bodajki iskolában osztályfőnökséget bíztak rám, és egyébként én nagyon szívesen álltam ez a feladathoz, viszont arra nem számítottam, hogy lesz egy ilyen COVID időszak, és ez ebből a szempontból nekem nehezebb volt. Vagy én úgy éltem meg, hogy pont amire szükség lenne, akár egy osztálykirándulás is. És ez nem lehetett, nem valósult meg. Úgyhogy ilyen szempontból a gyerekeknek a lelki világa az, ami a diákoknak pont a lelki világát csorbította. Ez a... Hallhattunk Vörös Jankával az új lemezéről egy koncerten most titeket. Mire készülsz? Milyen feladataid lesznek a közeljövőben? Hát a közeljövőben egyrészt a Janka nem is az én feladatom, ez inkább a Jankának a saját feladataként vette a vállára, hogy új dalokat elkezd írni. Ő nagyon jó menedzseli és figyeli a pályázatokat, és jelen pillanatban ezekkel valószínűleg valamilyen formában elkezdünk dolgozni. Még ez nincs teljesen kirajzolódva, hogy hogyan, mert most azt látom, hogy pályázati források, ha nem is biztos, hogy lesznek annyira, igazából azon fog múlni, hogy majd az emberek otthoni művészek, vagy akik most jelenleg még esetleg nem a kifutó produkciókat a kifutó produkciókkal járják a helyszíneket, akkor nekik most az otthoni önszorgalmi feladat lesz az, hogy hogyan tudják kézbe venni a dolgokat. Úgyhogy ebben még igazából a Jankában még egyelőre csak tárgyalunk, beszélgetünk arról, hogy majd mi lesz a megfelelő folyamat. De én most a Covid időszak, ami szerencsés volt, hogy sokat tudtam foglalkozni azzal, hogy otthon, ami nekem az alkotó tevékenységhez szükséges, valamilyen szempontból ez nem egy nagy dolog, mert már stúdiónak hívunk szinte egy hangkártyát, meg egy mikrofont, bárki bevegy a boltba és vesz egyet. De ennél kicsit próbáltam mindent elérhetőbb árakon, de megfelelő minőségben összeszerezni, és megfelelőképpen összerakni egy valamilyen szempontból hangszigetelt terembe. És ez bizonyos demózáshoz és félkész dalok létrehozásához bőven elég. Ami megint csak nagy segítség abban, hogy nem egy teljes zenekart kell teljes kapacitással, több alkalommal beültetni próbaterembe, és azt mondani, hogy na most már pedig ötletelünk, meg lemezt csinálunk, hanem igazából ha, és a Jankával ilyen szempontból szerintem jól kialakult a barátságunk mellett egy ilyen alkotói társ tevékenység, és ilyen szempontból amit lehet, azt lépésenként meg fogjuk tudni tenni. Ennek persze ilyen szempontból nincs dátuma, és nem tudjuk előre, mert mind a ketten egyébként alapvetően a zenei tanítással foglalatoskodunk leginkább. Jól gondolom, hogy határozott jövőképed van?
Olyan szempontból igen, hogy a zene az mindig egy fix elképzelés szerint zajlódik az életembe. És itt talán gondolok arra, hogy amit a gitáron csinálok, vagy amit én a hangszerem szeretek megélni, és nyilván ez a munkának a gyümölcsét valahol mindenki szereti learatni, bármilyen szakmát is végezzen az ember, nyilván egy eladó is attól fog mosolyogni a következő nap is, mert előző nap is elégedett lesz azzal, amit viszont látott esetleg a vevőin, vagy elégedett azzal, amit másnap is kirakott a hentes pultba, vagy na most nekünk a zenei palettán ugye, amit a saját hangszerünkön előhozunk, és a saját hangszeremen, amit esetleg otthon gyakorlok, vagy amit otthon megkreálok, mert akár itt hangszínbeli, és a gitárnak rengeteg összetevője van, amitől ez egyik embernél így szól, a másik embernél úgy szól, ezeket is nem is az összehasonlítás miatt, valahol zenésznek egy kicsit feladata is a saját hangját keresni a saját hangszerén, ami pláne egy elektronos hangszernél rengeteg összetevőből áll. És akkor ez, amikor kicsit kezd lekristályosodni, akkor jó leső érzés lesz bármilyen feladatot ellátni, és én ezt örülök, hogy van szerencsém így megélni. Akár hogyha Jankával van feladat, a Freddyvel különösen, ott meg főleg a nagyobb színpadok, meg az eleve nagyobb hangerő, vagy másabb, teátrálisabb megvalósulás miatt, akár a Vörös Marti Színházban, ahol egy produkciónak egy homokszeme, de annak jó kell, hogy jó kell működnie, meg jó kell, hogy szóljon. Ezekben mind nagyon jó szerepelni. No, hát mi pedig örömmel látjuk a sikert is, hiszen én azt mondom, hogy hát lobiszkolunk és az idei évben már, és pontosan ezért köszönöm szépen, hogy megtiszteltél. Mi fogunk találkozni, nincs kétségem felőle. Köszönöm szépen. Kedves nézőink, önöknek is köszönöm a megtisztelő figyelmet. A fehérvári beszélgetéseket látták. Köszönöm. Minden jót mindnyájuknak. Viszontlátásra. A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.